borzalmas. Félelmetes, nyomasztó, sötét, király. Te tudtad? Nyílt titok. Titok, titok. Nyisd ki a szemed, és meglátod. Csukd be a szemed, és eltárod. Lelked mélyen dédelgetett, szíved kicsit látogatott, szívogatott, maradgatott. Ha megmutatod, kidobhatod, mindenkinek elmondhatod. Nem! Látszik titok, a nasi titok. Nasi titok! Nasi titok, tudni nasi titok. Csoki, chips. Ripsról susszan, pocintva, nyomva a hasamba, robban a cuki bomba. Cuki bomba, cuki bomba, cuki bomba. Sütilok, Zsumi vagyok. meg a torta. Megadoltam. Meg a torta. Csak a mami nagynál tudja. Súli titok. Speciális titokfajta vagyok, kizárólag oktatási intézményekhez kötődöm. A gyengébbek kedvéért. Isi, skola, iskola, school a kedvenc előfordulási helyem. Gömbölyű, színes, időnként széles, egyszer rémes, máskor puha fényes. Tudok lenni nyomasztó, könnyed, örömtől, félelemtől kicsordul a könnyed. Szóval ennyi, szülői kérdése, sose derül. Na mi volt ma az iskolában? Semmi. Tényleg semmi? Tudni semmi. Örök rejtély, mi történik a gyerekemmel egész nap az iskolában. Rossz jegyet. Hát, előfordul, hogy rossz jegyet kapok, de egészen véletlenül, vagy mert rossz napom van, vagy nem hajlandó vágni az anyag. Elég ciki, hát de mit lehet ilyenkor tenni? Nyilván el kell titkolni, hát ha anya elfelejti megkérdezni, hogy milyen jegyet hoztam, sajnos nem lehet hoztam. Úgy is lebukok, hogy bűnt ilyen, és ez eléggé bosszant. A titoktartás szabályai. 1 tudja, titkos. 2 tudja, homályos. 3 tudja, világos. Ha csak én tudom, 1-2-re megadom a titkom. Ha megosztom valakivel, akkor lesz a titkom, de megnő a gondom. Megtartja a titkom. Ha elmondja valakinek, nyílt titok a titkom. Ez a titok titka, a titoktartó barát sajnos eléggé ritka. Sejtelem titok, sejtelem titok, sejtelem titok, sejtelem titok. Titok megosztása. Tedd a titkod homlokomra, mint a titkod titkod volna. Agyam úgy érzi, mintha szép volna, senki tuti nem kódolhatna. Titok, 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 titok. Szerelmes titok. Tetszik nekem valaki, de nem mondom már kötni. Ha elmondom valakinek, kikotyogja mindenkinek. Azon túl már nem tudok a szerelmes titok. Ügyi titok van, ami nélkül elképzelhetetlen az élet. Hozzám tartozik, mint a hajam, a lábam, a hangom. Nem hétpecsétes titok, nyilvánvaló dolog, hogy ez a mobilom. Ha csak tehetem, nyomkodom. Ha megtétek, azért is nyomkodom. A felnőtteket ezzel jól felköszöntöm. Parancsra persze leteszem, ha aztán ha előveszem. Fizetnek meg könnyen berejtem. Anyu azt hiszi, tanulok. Sütyiban meg Facebookozom. Dühös titok! Rájöttek. Pontosabban rám jöttek. Egészen pontosan feltártak. Lerántották rólam a lámpát. Kiderültem. A fenébe! Most kezdhetem előről az önépítést. Nyomasztó titok. A titok néha csak úgy belebújik az emberbe. Befickózza magát, egy darabig el van, aztán unatkozni kezd. Mocorog, sóhajtozik, mindenfélét susmolnak az ember fülébe. Folyton piszkál. Nem lehet tőle figyelni a suliban. Azt akarja, hogy senkivel se beszéljen, se Katival, se Zsófival, anyával, se apával se. Sőt, mi több, még magammal se. Hát ez kibírhatatlan, valahogy meg kell szabadulnom tőle, de hogyan? Titok bazár! A titok bazár, mindenki, oda bent rangálhatok,
iskolába én járok. Helyette mindent végig csinálok, matekot, nyelvet, szlovákot, legyűröm a spellinget. Viccet soha nem nyitok. Filmek is a haverok. Azt hiszik, én vagyok már. Máté meg sísz, focizik, amikor neki jó esik. Tabletezik, tévézik, naposszak, sőt, éjfélig. Klontitok, ne tudják, hogy ki vagyok. Igazi titok. A klóntitok az semmi. Én vagyok az igazi titok. Halvány sejtelmes így senkinek, hogy a világon vagyok. Igazából magam sem tudok rólam. Lénytitok. 12 éve hogy vagyok, de hogy miért? Az örök titok. Hol voltam, amikor még nem voltam? Felhő háton lovagoltam. Csillagokkal verkodtam. Angyalokkal bonyolcskáztam. Olyozni. Álmodnak száll. Ó, 12 éve vagyok, de hogy miért? Az örök titok. Teló titok. Rájöttem, hogy a kistesom titokban kutakodik a telóban. Kíváncsi, hogy kinek írok Messengeren. Ezt így vizit szerelmesen. Sajnálom, kistesom, éppen még mostan hozzám. Szerelmes titok. Van egy lány, olyan kicsit pillantány, vágy, szép lány, csikas, de nem jön be, ez biztos. Van egy srác, akit csak néha látsz, de akkor is tudjuk, csak úgy elmegy melletted. Hiába vársz kísérletek, bármit. Van egy lány, beszélek veletek, még ma, de holnap biztos. Van egy srác, ha megszólít, rögtön rám belefelsz. Érzelmekkel sose játsz. Van egy lány. Folytatlak, kilátszik mind a 30 foga. Ez a szimpátia. Van egy fiú, kicsit fiú, jó matekos, szörnyen okos, ez még nem akar, hogy belezúgjanak a csajok. Azt se értem, mitől remegek értem, ha jutott a háziak lelkére. Van egy lány, lájkoltam egy képét már, de sosem nézett szépen. Ám bár kár, hogy nem a mi osztályunkba jár. Van egy fiú, van egy lány, örök rejtény nyaktarány. Miért épp ő, miért nem más, itt megáll a tudomány. Titokpárban. A titkok még összecsapnak. Én nagyobb vagyok, én súlyosabb, erősebb, ügyesebb, okosabb, ravaszabb, ijesztőbb, sűrűbb, sötétebb, homályosabb, tiszta horról, tiszta kárról. Vívjunk meg, oké, felbajozzunk. 1, 2, há! Tiszta hülyék vagyok. Jobban fogtad. Meglepetés titok. Sok jó dolog van a világon, például a karácsony. A másik meg a szülinap. Titkos vágyak teljesülnek, ajándékok körülülnek, boldog ünnep ez a nap. Ez állam meglepetés, a vége meg megnevetés. Örül, aki készítette, az is, aki csak sejtette. Bújagoló titok, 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 Hol voltam? Hol nem voltam? Óperenciás tengerni helyen, helyes, helytelen, ellipszilonnal, nem jé, érdekes, keskeny utca. Sőt, szűk, egyre szűkül, szűkölök, kölökként, önként, mit is mondjak, gyakran gyakorlom a hol voltamat, motorra radiztam, a holdon tántorogtam, tanultam egyes-mást, kölcsönös névást, pusziljuk meg egymást. Más nem is igen mondhatok. Hatók, töltek, szorzatok, hetek telnek nyúlnak az izmaim, inaimba száll a bátorságom, ha erre a kérdésekre válaszolnak. Hol voltak? Egy-két havas összehol. Egy kukot se értek belőle. Lővére eresztettem volna. Ahol voltam, ott se voltam, itt se vagyok. Semmi csavakás kell, sellendés húsz el egy kilót. Egy-két szobafog sem. Cipititok. Vannak